Sziasztok! Ez itt a Sportaholic, amint már az előző videóban, amit készítettem nektek, elmagyaráztam nagyjából, hogy miképpen kell összeállítanatok egy heti edzéstervet, én mit ajánlanék nagyjából mindenki számára. Ebben a videóban az edzésnek a tervezéséről, az edzés terv tervezéséről lesz szó pontosabban. Ugye volt szó 3-as, 4-es, illetve 5-ös edzésnapos hetekről. Azonban most még mélyebbre szeretnénk belevezni ebbe a mélytengeri... Hoppá! Még mélyebbre szeretnénk evezni ebbe a mélytengeri kis árokban, és leszeretnénk menni olyan mélységbe, amikor megbeszéljük azt, hogy egy edzésnapon belül, mind az 5 izomcsoporton belül, milyen tematikai elveket követhettek. Majd a későbbiekben is, hogyha szeretnétek ilyen oktató jellegű videókat, akkor bele fogunk menni az edzés technikába, tehát az meg még mélyebb, és onnantól kezdve még tudjuk mélyíteni, szóval le fogunk menni a legmélyebb pontjára az edzésen belül. Tehát kezdjünk egy mellnappal, egy nemzetközi hétfői mellnappal. Miképpen tudjuk felépíteni ezt az edzést? Hogyha úgy nézzük, akkor nyomó, tárogató, esetleg húzó gyakorlatokból tudjuk ezeket összetenni. Tehát már ott vagyunk, hogy 3 lehetőségünk van ahhoz, hogy megedzük azt a fránya mellizmot, amit én azt vettem észre, hogy valaki vagy meg tud edzeni, vagy nagyon nem tud megedzeni. Szóval elmagyarázom akkor nektek, hogy a legtöbb hiba, ez az első számú hiba, hogy rohar. Nos, hát meetingem lett volna, és közbeszólt a riasztó, viszont ez elmaradt, mert boxolt a kollega, és kicsit késik, úgyhogy majd holnap fogok vele meetingálni. Térjünk vissza a tárgyhoz, melledzés. Szóval az első számú probléma és hiba, amit elkövethettek, az az, oldalra meg is mutatom nektek, hogyha nyomás pillanatában vállal túlnyújtok. Tehát mutatom nektek, mellkas ki, és nyomás. Látjátok? De itt a hiba, ha kinyújtok a vállatokkal. Tehát ha a váll izület kijön a helyéről és kinyújtok vele, akkor nem fogjátok a melleteket érezni. Ennyire egyszerű. Ez már egy előző videóban egyébként elhangzott. Vállizomból, a vállból ne nyomjuk túl a súlyzókat, vagy a rudat, vagy amivel végezzük a gyakorlatokat, mert akkor túlságosan a vállból, illetve a tricepsből fogjuk végezni a gyakorlatot, és nem pedig mellből. Amit még hibaképpen elkövethettek, hogy túl nagy súlyt választatok, ez a második hiba. A harmadik hiba pedig, ha például egy tárogatásnál nem nyomjátok fel eléggé a könyökötöket, hanem lent marad, és ebből a szögből tárogattok. De ha felemelitek, mellkas kint tartjátok, akkor a könyökötöket fogjátok tudni behúzni, ami pedig segítségül fog szolgálni annak érdekében, hogy a mellizom nyúljon, illetve feszüljön, aminek a mozgás igazából a lényege lenne. Érdemes szerintem egy bemelegítő gyakorlattal kezdeni. Én ezt vagy alsócsigás behúzásról szoktam lentről felfelé mellkas elé, tehát így magam elé húzni a tenyeremet, vagy egy sokkal, hát egy ilyen egyszerű géppel, egy nyomógéppel, ahol rendesen kitartással dolgozok, és ezzel is vérbőséget próbálok a mellbe ébreszteni, gerjeszteni, hogy megfelelő körülmény biztosítsak arra, hogy majd a nagyobb súlyon lévő vagy pozitív nyomás fekvenyomópadon, vagy pozitív nyomás kézi súlyzóval megtörténjen. Na most ez az a gyakorlat, ahol szét lehet bombázni a melledet. Ide kell a nagy súly, ide kell az, hogy legyen meg a rendes beengedés. Én ezt általában 30 vagy 45 fokon szoktam kivitelezni, szinte minden esetben. Nagyon ritkán megyek le 0-ra, tehát 0 fokra, sima padra. Azonban az is teljesen jó és szükséges az izomzatnak, úgyhogy jövő héten szerintem be is pótolom ezt a hiányosságomat. Ezt követően szinte egyébként végig a mellnek a pozitív szakaszát próbálom megedzni, tehát 30-45 fokban dolgozok szinte minden gyakorlatnál, kivéve ugye a gépeknél, ahol ugye sima, mondjuk egy szűk nyomásnál, vagy egy nyomógépnél, amikor fel kell emelni a könyökünket, és azzal kell ugye egy kinyomást végeznünk. Tegyük fel, mondjuk hát a keddi nap. Ezt szinte a legnehezebb megedzni ezt az izomcsoportot. Ehhez szükséges a legnagyobb agyizom kapcsolatunk, hiszen itt is többnyire
azt lehet látni, hogy valakinek a háta vagy széles, vagy vastag. Ez a két opció szokott általában előfordulni. Nekünk az a törekedésünk, hogy mind a kettő legyen. Nagyon arra kell figyelni itt is a vállnak a mozdulatára. Az, hogy a könyökünket, a vállunkat összehangoljuk, és behúzásokat csinálni. Szóval itt, ahogy látjátok, már szűkül is össze a válleven, tehát itt gyakorlatilag van a vállnak egy ilyen mozdulata. És azzal tudod behúzni. De ezáltal is sokkal nehezebben fogod tudni sajnos. Ha mezomorf alkat vagy, akkor általában már alapból lesz egy V alkatod, mert széles a válleved és szűkebb a derekad. Ők arra figyelnek egyébként oda, hogy a könyöküket elől tartsák a lehúzásoknál, legfőképpen szerintem ezzel lehet operálni ezeket a mozdulatoknak a hibáit. Tehát szóval nagyjából ez a két hiba, illetve még egy harmadiknak el tudom mondani azt, hogy a méhátnak a gyengesége. Nagyon fontos, hogy a méhát megfelelően legyen terhelve, erősítve, ezt akár egy ülőevezésnél szépen beengedve, nem hátrafele dolgozunk, hanem beengedjük magunkat, és maximum 90 fokig húzzuk hátra a felső testünket az evezés közben, ez nagyon fontos. Ha valaki derékfájós, akkor én azt szoktam ajánlani, hogy minden alkalommal, minden edzés után egy hiperextenziót csináljon általában, ezzel is megerősítve azokat a szakaszokat. Oké, tehát a hibákat kiveséztük, jön a felépítése a hátedzésnek. Ugye a hátnál szinte minden húzó mozdulat, tehát hogyha még egy tárogatást csinálunk hátra, egy széthúzást, még akkor is egy húzó mozdulatot végzünk. Tehát a hát az egy húzó, nem pedig egy feszítő izomcsoportunk. Kezdhetnél egy mély hát bemelegítővel, egy hiperextenzióval, vagy egy felhúzással, vagy egy részleges felhúzással. Ebből legyen 5-6 kört én mindenképpen csinálják, hogy rendesen vérbőséget idézzek elő a háti szakaszban, és ne legyen sérülés. Egy mély hátat követően vagy csinálsz egy lehúzást bármilyenféleképpen, vagy esetleg egy inkább úgy fogalmaznék, hogy egy latissimus, tehát széles hátizom gyakorlatot, ami lehet húzózkodás szélese, lehet szűk húzózkodás, én ezt szoktam preferálni, lehet lehúzás szűken, szélesen, nyak mögé, fej, mellkashoz, ez mindegy, ez rajtad múlik, vagy akár gépek. Ezen kívül én ezt össze szoktam hangolni egy ilyen standard párosítással, az ülőevezéssel, én azt nagyon-nagyon-nagyon szeretem, imádom. És mostanában átszoktam a szélesre, ugyanis azt vettem észre, hogy például a hátamnak a középső szakaszában kell vastagítanom. Szóval egy ilyen standard párosítás. Ezután, mivel azért két erősebb gyakorlatról beszélünk, én mondjuk beszoktam tenni vagy egy távolítást hátra, vagy pedig egy merevkarú lehúzás, a szűken, szélesen, középmagasságban, tehát ez mind változó, emelt könyökkel, behúzott könyökkel, vagy pedig ugye lehet alapvetően ezt géppel kiegészíteni. Nagyjából én így szoktam ezeket használni. Ez a logikai elvem. Ezután, mivel nekem alapvetően a hátnak a szélessége megvan, így inkább evező mozdulatokkal fejezem be, és maximum a széles hátizomra egy, de nagyon maximum két gyakorlatot szoktam végezni. Ez mind célnak megfelelő, hiszen, hogyha nektek a szélességet akarod csinálni, akkor szélesítő. Ha vastagítani akarsz, vastagítő, evezés. Tehát ezt nagyjából így tegyétek össze, és ez alapján edzétek meg a hátatokat. Az utolsó gyakorlatként is lehet alkalmazni például egy merevkorú lehúzás, nekem az a kedvenc gyakorlat, amit szinte mindig beleépítem az edzésbe. Jön a harmadik nap. Ez azért elég erős három nap, szóval mondjuk úgy, hogy mondjuk szerdán pihentek, és csütörtökön vagy lábasztok, vagy választok. Mondjuk kövessük az én edzésrendszeremet, tehát mondjuk legyen egy váll. A vállon belül ugye három részre tagoljuk a vállizomzatunkat. Előső, oldalsó, hátulsó. Na most, ha a rostokat nézünk, sokkal több rostunk van, amit meg tudunk edzeni. Ezek alapján, ha még egy oldalsót vizsgálunk, nem csak az oldalsót tudjuk megedzni, hanem az oldalsónak is van 3-4 rostja általában, amit még külön-külön meg tudunk edzeni. Szóval, itt léteznek ugye pároskarú, egykezes gyakorlatok legfőképpen, de itt is ugye a húzásra van a hangsúly, nem a nyomásra, nem az emelésen. Oldal emelésnek hívjuk, de alapvetően oldal húzás. Hiszen van egy technika, amivel oldal emelést csinálunk, és ez a mozgás, ez is jó, ez is terheli. Viszont, hogyha megtanulunk húzni, akkor teljesen más szintre tudjuk hozni a válledzésünket. Szóval ez nagyon fontos, hogy például egy standard oldal emelésnél megtanuljunk
agyizom kapcsolatba dolgozni, és nem egy emelést végezni, amikor a könyökünkre figyelünk oda, hogy így emelgetjük, hanem a csuklónk, tehát hogy meghosszabbítjuk ugye a testünket, ezáltal nagyobb ellenállást fogunk biztosítani a váll izomzatunknak, és egy emelést végzünk oldalra. Ez nagyon-nagyon fontos, és ez egy baromira jó, jól fejleszhető dolog, amit hogyha megtanultok, akkor valóban nagy vállatok lesz, és esztétikus vállatok lesz. Én nekem szerintem a váll volt az első olyan izomcsoportom, amire tényleg azt tudtam mondani, hogy ez elérte, a foglalkozás elérte a kívánt célját, ezt így szokták mondani, és jó úton haladok ezzel az izomcsoporttal kapcsolatban, szóval én szeretném azt, hogy minél többen így érezzetek. Szóval a válasz fontos, és próbáljátok meg oldalhúzásokat végezni. Ez volt az első hiba. Tehát nem emelés, hanem húzás. A második hiba. Mutatom megint oldalasan. Mákas ki, előre emelés. Kinyúlunk. Látjátok ezt? Szóval mákas ki, és bent tartjuk, nem nyúlunk ki. Itt is, hogyha a vállizületünk elmozdul a helyéről, kinyújtjuk, egyrészt a rotátor gyilkoljuk, bődületesen, nagyon sérülésveszélyes egy idő után, el fog fáradni, elhasználódik, betokosodik az izom, és egy idő után nem fogod tudni mozgatni. Legalábbis nem úgy, mint ahogy te szeretnéd, vagy nem fogod tudni kivitelezni a gyakorlatokat. Ennek fejében mindig lent tartjuk, és erre ezzel kapcsolatban már csináltunk egy olyan videót, amikor kifejtettük azt, hogy milyen nyújtásokkal tudtok operálni a vállizület szempontjával, a vállnak a lazaságának érdekében. Ez is egy viszonylag népszerű videó, keressetek rá. Ilyen hülye táncot csinálnak a videónak az elején, azt hiszem. Mintha buliba lennénk. Visszatérve, oké, ez szokott lenni a harmadik hiba, vagy a második hiba, és a harmadik szerintem, amit fel lehetne sorolni, az, amikor tárogatásnál, mondjuk egy háti, illetve válli tárogatásnál, vagy gyakorlatnál a különbséget nem érzik, nem hogy tanítványok, hanem edzők se. Tehát, hogy nagyon sok olyan videót látok, ahol dolgoznak, de nem tudják, hogy mire. Most hátra, vagy vára, vagy tricepsre, és így teljesen abszurd, és elmegy a gyakorlatnak a minősége. Szóval, ha vára akarunk edzeni, akkor megemeljük a könyökünket, felhúzzuk a vállizületet, kinyújtjuk, ez nagyon fontos, és ebből húzunk. Csak a vállizületet mozgatva, a háti szakasz, az nem feszül, tehát nem húzzuk előre, hátra egy ilyen félköríves mozdulatban a vállizületet, hanem megtartjuk, és csak távolítunk. Oldalra mutatom. Tehát fülezünk, és húzzuk. De hogyha beledolgozunk ki, semmi értelme, hiszen a váll helyett a hát fogja átvenni a terhelést. Oké, felépítés. Előső, oldalsó, hátulsó. Én a hátulsóval, illetve az oldalsóval szoktam kezdeni, hiszen általában ezek a részek, az oldalsó azért, mert egy standard sztereotípia, hogy az a legfontosabb köztes izomrészünk, nézhetjük így is a dolgot. Hátulsó meg azért, mert az a leggyengébb általában mindenkinek. Ezt fel kell hozni, hogy esztétikus is kerek legyen a váll. Mondjuk egy döntött törzsű oldalemeléssel, illetve egy összetett oldalemeléssel, összehangolva esetleg egy előső vállal, és akkor már a háromat is össze dolgoztam, és szépen... Mit pötyög? Oké, azt hiszem azt írja, hogy az SD kártya megtelt a második, remélem így van és tudunk forgatni még. Szóval kicsikét, hogy belepörögjünk, váll, szóval hátulsó, oldalsó, előső melegítés, oké. Utána ülő, álló oldalemelés, mondjuk lehet gépes, álló, ülő, mindegyik lehet. Köteles hátrahúzás, tárogatás, csigás keresztbe húzás, hátra, bármelyik lehet. Egykezes, oldalemelésekről nem beszélve, hogy pici döntött törzse, oké. Mennyire döntött? Ha 60 fok, hátsó vállal dolgozunk majd. Ha 75-80 fok, oldalsónak a hátulsó része. Mind fizika, sima 90 fok, előttünk a kézi súlyzó, mellettünk a kézi súlyzó. Előső váll, nyomás, húzás, csigás húzás, ruddal. Rengeteg variáció van, szóval ebből is egy minimum 6 gyakorlatot kéne csinálni, de lehetőség szerint inkább 8-at, 3-at hátra, 3-at oldalra, 2-t előre. Például jön a péntek, a karnap.
nem jól használjuk a könyökünket, túlságosan hátul tartjuk, de az is egy technika egyébként, de ha végig úgy csináljuk, akkor nincs értelme. Triceps, nincsen meg a teljes letolás, hiba. Mivel ezt általában mindig álló vagy ülő mozgást végzünk, de az állónál szokott az előfordulni, hogy merevek vagyunk, mint a pont. Súlypontot lejjebb visszük, térdet hajlítjuk, csípőt nyomjuk hátra, a felső test egy picit előre hajol, oké. Ebből fogjuk a medencét, csípőt, picikét előre nyomjuk, és már kapunk egy alapvető merev és stabil vázat a testünknek. Ebből pedig kellemesen fogunk tudni dolgozni egészen csak a karunkból, legfőképpen a tricepsünkből. Ugye a triceps gyakorlatokat mondom. Felépítés. Szuperszetteket szoktam legjobban preferálni. Biceps, triceps, biceps, triceps, biceps, triceps. 3 vagy 4 szuperszett. Oké. Itt szintén van ülő, álló, gépes, csigás. Ezeket mindegyiket lehet variálni, hiszen más-más mozdulatok. Ha logikai alapon akarom nézni, akkor csigás, gépes, rudas és kézi súlyzós. Tehát 4 variáció szerint tudjuk ezt a részünket megedzni. Ez alapján, hogyha 4-4 szettet csinálunk, akkor ez alapján, a 4 alapján meg tudjuk csinálni az egész edzésünket. Nos, hogyha minden igaz, akkor sajnos betelt a memóriakártyám, úgyhogy fel kellett tennem a laptopra a cuccost. Ez volt egy pénteki nap például, és na, hát akkor jön a mindenki kedvence, a lábedzés. Megmondom őszintén, ebben én nem rakok bele annyira nagyon-nagyon nagy fortét magamnak. Megcsinom az alapgyakorlatokat, aztán szevasz. Ez azért van, mert alapvetően nekem eléggé jól fejlődik a lábam. Azért volt egy 12 év foci múlt a kondizás előtt, és 3-4 éves korom óta focizok, 25 leszek, szóval egy jó 20-22 éven van benne a van abban, hogy a láb izomzatomat fejlesszem. Igen, a lányoknál sokkal összetettebb dolgokat csinálok, ott mondjuk egy guggolás, egy csípő emelés és egy merevlábú felhúzások az alapgyakorlatok. Vizsgáljuk meg ezt egy kicsikét összetettebben. Hibák. Az első hiba, ha a derekatokat érzitek, ez azért van, vagy nagy a lordózis, vagy pedig nem elég laza a csípőtök. A csípő lazítást azt egyrészt nyújtással, statikus nyújtással, másodlagosan pedig gyakorlatok által tudjátok kivitelezni. A comb közepénél kell kifele nyomni a combotokat, és ezzel a farizom, a csípő elkezd szétnyúlni, tehát elkezd mozogni, ami azt jelenti, hogy fellazul, és egy idő után olyan szintre tud eljutni, hogy a farizommal fogtok tudni legfőképpen dolgozni ezeken az izomcsoportokon belül. Ez egy eléggé standard hiba szerintem a lányoknál, és hogy combból szoktak általában jobban guggolni, nem pedig farizomból. Szóval, ugye feszítő, hajlító első. Van egy standard verzió, amikor feszítőt alkalmazol mondjuk egy fekvő hajlítóval, vagy egy állóval, vagy egy ülővel, mindegy. Ez egy standard superset, ezzel lehet kezdeni, érdemesebb is, és egy faszabb érbőséget lehet kialakítani. Vagy kezdhetsz guggolással, vagy csípő emeléssel, vagy merev lábú felhúzással, ugye ezeket már ugye elmondtam korábban. Szóval felépítés, mondom 3 alapgyakorlat, utána pedig jöhetnek a gépek, esetleg ugye hegguggoló, lábtoló. Sziasztok! Hát bocsi, befejezem a kis mondandómat, szóval a memóriakártya kicseszett velem megint. Azonban ott tartottunk, hogy a lábedzést hogyan edzük meg. Szóval alapgyakorlatokat elsoroltam, azon kívül még vannak különböző szegmensek, mint például a másodlagos gyakorlatok, amit nem mondhatunk egy lábtolónak, egy hegguggolónak, egy feszítő hajlítógépnek, akár farizom gyakorlatoknak is. Kitörést is ide sorolnám inkább szerintem, akár bolgár, akár sétáló, akár egy helyben lévő, és igazából nagyjából meg is vagyunk, és ezekből bődeletesen sok gyakorlatot tudtok csinálni. Lányokra vonatkozom, pedig farizom gyakorlatokhoz még szerintem a harmadik, hogyha egy lábedzést csinálunk, van egy külön, tehát a 3 edzés lehetne, van lehetne egy feszítő farizom, lehetne egy teljes farizom, és lehetne egy hajlító farizom. Ezt 3 féleképpen lehet összetenni: alapgyakorlat, másodlagos és harmadlagos gyakorlatok. A harmadlagosok a fenekek, a másodlagos az a hajlító,
míg elsőleges a hajlítónak a fő gyakorlata. Úgyhogy én így tenném össze. Mind az 5 izomcsoportot végignéztük. Remélem azért, hogy tetszett a videó, és tudodok eltenni belőle néhány információt. Ha volt kérdésetek, akkor írjátok meg a komment szekcióban, iratkozzatok fel a csatornára, és hogyha van lehetőségetek, illetve szeretnétek közösen együtt dolgozni velünk, akkor látogassatok el a sportolik.hu weboldalra, ahol különböző programokat tudtok tőlünk igényelni. Köszönöm a figyelmet ezúttal is, és minden jót nektek, és találkozunk a következő videóba. Sziasztok! Somebody living better, I'm trying to tell you that me just doing me.